ceva la castel. Da. Știu că se fac filme, proiecție de filme. Mie acolo mi-o sărit gândul, dar nu știu. Da. Irodalmi, ha jól tudom, most lesz valamilyen Petőfi Sándor költő, ha jól tudom, de most nem tudom, hogy ez ide tartozik, vagy nem. Az illene care eu ceva, nu știu, habar n-am. Nem figyeltem meg tüzetesebben, hogy mi van oda rajzolva. Szerintem egy fesztivál lesz ezen a dátumon, bent a Kastélykertben. Láttam több kommentációt, szerintem egy román-magyar multikulturális fesztivál. Terjed már a hír, szerintem jó lesz, nagyon jó lesz. Kíváncsian várjuk, hogy kik lesznek majd a fellépők, és hogy kik jönnek majd. Ceva legat de natură, nu? Avem grijă de natură, mai puține mizerii pe jos. Hát én szerintem valami rendezvény. Ceva maraton, ceva konkurs, ceva fesztivál, ceva... És milyen jellegű rendezvényre tetszik gondolni? Színházi vagy így kinti előadás. Éve jó? Nagyon știe. A Paș Festival. Nagyon szépen. Köszönjük. Igen, így ahogy van. Köszönjük.